Sziasztok! Köszönjük szépen! Egy sok emeletes panelházban, nagyvárosban vagy vidéken megcsináltuk. A Tisza és Magyarország megnyerte ezt a választást. Nem kicsit, hanem nagyon, sőt, nagyon-nagyon. Közösen leváltottuk az Orbán rendszert, közösen felszabadítottuk Magyarországot, visszavettük a hazánkat. A távozásuk után az alkotmányozó kétharmados többség birtokában helyreállítjuk a fékek és ellensúlyok rendszerét, csatlakozunk az Európai Ügyészséghez, garantáljuk a hazánk demokratikus működését. Soha többet nem fogjuk engedni, hogy bárki rabul ejtse, vagy cserben hagyja a szabad Magyarországot. Mai napon is. Kedves barátaim, a választási eredmény, bár még nem teljes, de érthető és világos, a választási eredmény számunkra fájdalmas, de egyértelmű, a kormányzás felelősségét és lehetőségét nem nekünk adták. A győztes pártnak gratuláltam. Hogy a hazánk és a nemzet sorsa számára ez a ma esti választási eredmény mit jelent, és mi ennek a mélyebb vagy magasabb értelme, azt most nem tudjuk, ezt majd az idő eldönti. De akárhogyan is alakult, mi ellenzékből is a hazánkat és a magyar Menjünk.